Kettős érzéssel indítom ezt a műsort. Nem az autó az oka, ezt előre szeretném bocsátani, hanem az a klisé, amit most már nagyon-nagyon sok kínai autós tesztben hallottam, néztem, mégpedig az, hogy az európai gyártók elaludtak. Valahol az idő során, technológiai fejlődés során, az árértékarány során, a kínálat során, valahogy ők lemaradtak. De ki szeretném ezt az egészet egészíteni azzal, hogy nem csak az európai gyártók aludtak el, hanem szerintem elaludtak a japánok, elaludtak a koreaiak is. Nekik mind helyzeti, területi, gazdasági, fejlettségi előnyük volt, mondjuk egy BYD-val szemben, aki konkrétan most mindenben szerintem világvezető szinte. Mondjuk azt, hogy szinte. Minden esetre abban a technológiában, ami a világot a legjobban érdekli, ami az elektromos autózás és a hibrid autózás, valamint az akkumulátor technológia, mindhárom innovációban, házon belüli megoldásokkal ők kínálják azt a padlólemezt, azt az akkumulátor technológiát és azt a meghajtást, ami most már Toyotának, Mercedesnek és nagyon sok más neves márkának mind a mai napig kell, és le vannak velük szerződve, hiszen nem tudnak jobbat csinálni. Ők olyat léptek előre a többiekhez képest, amit nem lehet már behozni. Egyszerűen nincs esélyük. Épp ezért gazdaságilag úgy éri meg, ha rájuk támaszkodnak. A BYD ezt nagyon ügyesen csinálta. Például az MG is, ami nekem nagy kedvencem, tavaly mutattam is be nektek már MG3-at és ZS hibridet is. Ők egy éve hamarabb behozták Európába ugyanezt. Ha megfigyelitek egy ZS hibrid technológiáját, vagy egy MG3 hibrid technológiáját, ugyanezt kapjuk meg. Ugyanígy töltögeti magát, ugyanúgy relantinba is tud csak tölteni, ugyanúgy tud bekapcsolódni a motor és húzni egyszerre, és egy nagyon alacsony fogyasztással kínálják. Az az érdekesség, hogy nincs olyan márka, akit fel tudnék hozni, akik valahol elébb állnak, mondjuk hibrid technológiában, mint ők. Nagy örömömre szolgál az, hogy megint egy innovatív, új technológiával ellátott és tényleg árérték arányában a legjobb ajánlatot tudom nektek bemutatni. Ez itt mellettem a BYD CU-DMI. A DMI rövidítés az Dual Mode Intelligence, vagyis a hibrid hajtásra vonatkozik. Van egy CU modell is, ami teljesen elektromos, ugyanúgy néz ki, mint ez, kívül-belül, egy annyi különbséggel, hogy az első hűtőmaszkon nincsenek ilyen rácsocskák. Nézzetek utána nyugodtan, az is egy nagyon jó autó, de ez az, ami szerintem a legtöbb embert megmozgat. Egy olyan dizájnt hoztak, ami mindenkinek tetszik. Wolfgang Egger, aki tervezett már Audit, Alfa Romeo, de ezt még sokan elmondták, egy nagyon jó látású tervező, ebbe az autóba is lehet látni az első lámpákból én 4-es Megánt, Porsche-t. Az első kitüremkedés itt nagyon-nagyon Porsche Taycanos, de még azt mondanám, hogy Ferraris is. Tehát a Ferrari SUV-nak is ilyen szépen kijön az óra, hogy lássuk, hogy az mégis egy sportosabb, örökké mozgó, tárgynak tűnő valami. A BYD érdekessége az, hogy felszereltségben szinte minden autót ugyanúgy kínál, fullosan ülésfűtés, hűtés, panorámatető, elhúzható, gyönyörű bőrülések. Általában az aksiba és a hajtásba, a hajtás erősségébe vagy mienségébe szoktak lenni a különbségek. A CU-DMI hibrid változatát háromféle felszereltségi szintben kapjuk meg. A Boost, az az alapfelszereltség, az azt jelenti, hogy első kerekes az autó, van elől egy villanymotorunk és egy szívómotorunk. Ezen kívül van egy 18 kWh-s akkumulátorunk, amivel nettóba körülbelül egy olyan 60-70 km-t tudunk elmenni. 214 lóerős ez a Boost változat. Ami nálunk van, ez a komfort felszereltségi szint, ez ugyanaz, mint a Boost, ugyanolyan erős, ugyanúgy egy elektromotort és egy benzinmotort tartalmaz, szívómotort, Atkinson ciklusút. Amit kiemelnék az az, hogy más gyártók esetében egy Atkinson ciklusú motor általában hatásfokra olyan 30-35%, ebben az esetben 43%-ot sikerült elérni, ezzel is lent tudják tartani a fogyasztást. Ami különbség a Boosthoz képest, hogy ebben az akkupakkunk 28 kWh, akkora, mint mondjuk egy Dacia Springben. Ezzel már nettóba 100 km-t tudunk megtenni városba, ami nagyon korrekt, mivel ez egy plug-in hibrid, ne feledjük el, tehát lehet töltögetni ügyesen otthon vagy akárhol, és ha mindig te bele tudod tölteni azt a 100 km-t, akkor tulajdonképpen úgy jársz vele, mint egy elektromos autóval. A benzinmotorodat arra használod, hogyha elmennél hosszúba nyaralni, akkor mégis meglegyen az a hatótáv, amit ez az autó ígér, ami amúgy is 1080 km, teletankkal, 60 literes tankunk van hozzá, és a legfelszereltebb design felszereltségi színnél pedig az lesz a különbség, hogy nem csak egy 1.5-ös szívó
hanem egy 1.5-ös turbomotor kerül bele, Müller ciklusú, annak is 40%-os hatásfoka van. Ugyanúgy lesz előle egy villanymotorunk, mint itt is, viszont a hátsó tengerre is kapunk egy 160 lovas villanymotort, és az aksünk ugyancsak visszacsökken 18 kW-osra, viszont itt összteljesítményben több mint 300 lóerőnk van, és 550 Nm nyomatékunk, 4 kerék meghajtással, 5,9 másodperces gyorsulással, ami egy Megane RS-nek a gyorsulási ideje, csak szólok. 2,7 méter felett van a tengelytávunk, és látszik ez a szigorú, németekre jellemző, erős vonal arra, hogy mutatja, hogy ez egy nagy darab valami. Tényleg egy óriási, masszív tárgynak tűnő valami, mint egy Q5-ös Audi mondjuk annak idejéről. Amit fontos megemlíteni, én még ilyen nehéz, masszív ajtót ilyen áruautóban nem tapasztaltam. Nyugodtan nézegessétek végig, minden leszigetelve, duplán, triplán, és érzik, hogy nehéz a csukódás. Ahogy illik. Nagy tükrök, 19-es felni, nem tűnik nagynak, de szerintem nem is túl kicsi. Az a kerékjárati védelem, küszöbvédelem, ami a SUV-któl már megszokott, megvan. A kis króm, úgy, hogy prémiumnak tűnjön a történet, de nincs szüksége rá, hogy ennél jobban hivalkodjon. Ez az autó így szép, ahogy van, így jó, ahogy van. Talán abban az óceánkék színben a legszebb, de ebben a szürkében is szépen kiadja magát. Itt erről felől van a töltőcsatlakozónk, a túlsó felén tudjuk tankolni, és ahogy jövünk hátra, én azt mondom, hogy nagy autók nem tudják így leplezni a méretüket. Talán az új Action, a KGM-től, ami még szebben leplezte el azt, hogy mekkora óriási autóról van szó, de szerintem ez is gyönyörű. Az, hogy nincs teletörésekkel, mint mondjuk egy Hyundai, hanem van egy szigorú, és a többi mind olyan szépen hullámzóan, ahogy a marketing anyag is leírja. Tetőcsomagtartónak megvan a sínünk, csak rá kell szerelni, kis cápa antenna. Ez a hátsó hurkás, combos, izmos rész, mint tényleg a vadállat, amikor készül ugrani, főleg a nagy testűek, ezt nagyon gyönyörűen megcsinálták, szépen talál össze ezzel a sportos szánnyal. A hátsó ablakunk az nem túl nagy, tehát ezt meg is mutatom nektek, az körülbelül egy araszos, nem óriási, viszont ez a fénycsík, amit az előbb is már mondtam nektek, ez a hátsó, teljesen végigfutó ledes lámpa, ez nagyon-nagyon sok tekintetet rántott már oda az úton. Ez itt, ez a kis kopoltyú résznek átszázott műanyag betét talál az elsővel, aminek tényleg funkciója is van, és ide is kell. Nem az a buta, letisztult, egyszerű segge van, hogy azt se tudják eldönteni az emberek, hogy mi az, erre ránézel, és egy izmos, sportos SUV-nak tűnik. Én azt mondanám, hogy talán ezeket a hátsó kopoltyú részeket az X-szériától vették el a BMW-től, nekik volt erre egy külön csapatuk, azt hiszem, aki csak ezzel foglalkozott. Innen nyílik a csomagtartónk, gombos természetesen, automatikus motoros, és hát látjátok, úgy pakolsz be, ahogy akarsz, kényelmesen. Annak ellenére, hogy a hátsó üléssort 3 lépésben is tudod mozgatni, jobban mondva a hátsó támlákat, hogy nem mondjak hülyeséget, az autó azt szerint pakolható, variálható, külön lefektetve, középen síléceket el tudod nyújtani a könyöklőnél, motoros. De rendben van. Eddig bárki látta, bárkinek mutattuk, nagyon-nagyon tetszett az autó, és nagyon sok autó mellé odaálltam, csak azért, hogy lássuk a méretkülönbségeket. Hát meghökkentő. Meghökkentő, hogy mennyire jó ez a méret, ami el van itt találva. Én azt mondanám, hogy valahol a Kodiaq, hogy ismerős modellt mondjak, Touaregni, hogy nagyobb-e, kb. Akkora, ahhoz, hogy egy ilyen felszereltségű Touareget kapjál, le kell pengessél legalább 70 000 eurót. Mindenkire rábízom, nézzétek meg a többit, nézzétek meg az ajánlatot, próbáljátok is ki, és utána nézzétek meg ezeket. Eszméletlen. És most nem azt fogom kérni tőletek, hogy iratkozzatok fel a csatornámra, ha még nem tettétek, ezt rátok bízom. Arra kérlek, írjatok egy hozzászólást a videó után, hogy szerintetek is ez az autó márka lesz a világ ura? Van valakinek, bárkinek esélye arra, hogy lesöpörje őket? De igazából arra is kíváncsi lennék, hogy ti mit szóltok ehhez az egészhez, hogy a kínaiak így ilyen szépen megugrottak, mert az én véleményem az, hogy örüljünk mi, mint felhasználók, hogy ilyen autókhoz jutunk hozzá, mert hogyha a németeken múlna, most ne vegyem csak a németeket, de hogyha egy Stellantison múlna, aki ugyancsak átvette a BYD platformjait, ugye a Citroen, Peugeot-s, egy csomó más márka, aksi technológiáját mindent átvettek, akkor náluk szerintem még 10 évet kéne várjunk egy ilyen autóra, és kétszer ennyi pénzért. Úgyhogy örüljünk annak, hogy olyan, mintha a BYD elhozta volna nekünk a jövőt, nem?
van egy hangja azért az ajtónak, gondolom halljátok. Még egyszer csináljuk meg. Hát ez egy nagy autós ajtócsukódás, de az autó nem is kicsi. Mivel már ment, mielőtt beültem volna, így a kényelmi funkció, amit mondjuk ismerhetünk régi Nissan Murano-ból, vagy bármelyik prémium autóból, az ülés az automatikusan hátra csúszik, mielőtt szállnánk ki. Hogyha megállítottuk, és mielőtt ülnénk be, és megnyomjuk a startot, akkor szépen visszatalál arra a helyre, amit utoljára memorizáltunk. BYD-tól megszokottan, igaz, hogy én még csak a Dolphin mutattam be nektek, de mindegyiket kipróbáltam. BYD-tól megszokottan egy csodálatos összerakás, semmi nem zörög, semmi nem kopog, semmire nem tudjuk azt mondani már mutogatva, hogy hát ez egy kínai autó, mint mondjuk, hát most mit mondjak nektek, Seres, például ez a márka, ez nálam ez mindig kiveri a biztosítékot a nevével is, az összerakásával egyaránt, de nézzétek csak meg, hogyha körbenéztek a beltérbe, akkor egyszerűen elakad az arcotok. Most még egy kicsi fényt is csináljunk ide pluszba, már úgyse döfi szét a fejünket. Mondjuk ezt a gombot én meghagytam volna fizikaira, mert az ilyen érintős cuccok ezek nem mindig reagálnak. Most mondjuk pont reagál. Dupla panorámatető. Igen. Sötétítve amúgy is az üveg, de el tudod húzni ezt az egész árnyékolót is. Azon kívül magát az üvegrésznek is az első felét teljesen el tudod húzni. Hát azért úgy gondolom, hogy aki teret és szabadságot akar érezni egy autóba, ebbe tudja. És már az alapcsomag tartalmazza. Tehát itt nincs a felszereltségnél különbség a tetőablakkal kapcsolatosan. Itt van az óriási 15,6-os kijelző, emlékszem vissza, nekem gyerekkoromban 14-es monitorom volt, ekkora háttal körülbelül. Úgyhogy ez a csillivilli elforgatható tablet, ami már megszokott minden BYD modelltől, a legkisebbből is, ugyanúgy ebbe is megtalálható, csak óriásiba. Mit mondjak nektek? Eddig nem volt ember, akinek ne tetszett volna, úgyhogy meg tudom érteni, hogy beletették, érzik azt, hogy mi kell az embereknek. Előttem is egy 12 szólós kijelző, teljesen digitális. Ezt is variálva minden egyes adatot az autóból be tudunk olvasni. Na de menjünk szépen sorjába, kezdjük az ajtókkal, ahogy szoktuk, a teteje teljesen puhított, bőrrel bevont, idézőjeles, de bőrrel bevont, bőrhatású cucc, alatta egy kis zongoralak, fényhatás, itt van az Infinity hangrendszernek a csipogója, egy nagyon robosztus fogantyú, Mercedesből ismerhettük ezeket a gombokat, pontosan ugyanolyanok, és itt is minden puhított teljesen, az egész műszerfalunk, középkonzolunk, tehát ezt a minőséget csak prémium autótól vártuk el idáig. Azóta, mióta megismertük a BYD-t, most már mindentől elvárnánk, csak a többiek nem adják. Kedvenc részem minden autóból, ugye, ami nekem nagyon fontos, az a kormány. Egy tökéletes fogású, ahogy rámarkolsz, mintha ide találták volna ki, vastagsága is jó, meghagyták rajta a fizikai gombokat, amit mindannyian szeretünk, ugyanúgy erről kamerát el tudom indítani, el tudom fordítani a tabletet is, hogyha akarom, hogyha a navit ugye át szeretném forgatni, nem kell utána nyúljak, tempomat távolságkövetővel, telefont fel tudom venni, letenni, és a hangerőt innen szabályozni fizikai gombbal, de ide is betették erőfelé, hogyha valaki lenyúlni szeret, vagy mondjuk így vezet, és ugyanúgy az anyós ülésen ülő embernek is sokkal könnyebb egy hangerőt lehúzni, úgyhogy csak ide nyúl, mint hogy keresgeti a tableten. Egyszerű megoldás, jó megoldás, figyeltek rá. A klímára még egy picit figyeltek volna, hogy ne innen kelljen elindítani, de ha már a klímánál tartunk, nagyon gyorsan lehűti az autót, kétzónás, ezen kívül az ülésenben van fűtés és hűtés is. Sötét szürke, belső kárpit, ez mondjuk még ha világos lenne, akkor talán még nagyobbnak érződne a beltér, de hát figyeljétek meg, mekkora fejterem van. Pedig általában a legtöbb autóban, amiben tetőablak van, lefele el szoktak nyelni a fejtérből, itt pont fordítva van, szerintem brutális. Az övet tudom állítani, kormányt tudom állítani az ülésen, újra kezdhetnék egy új fejezetet. Ezeket az üléseket régen a legfullosabb Koleosba nappabőrrel kaptuk meg. Én mintha ugyanazt az üléseket látnám, csak a bőr nem nappa rajta. Ennyi. Hanem ez az új vegán bőrrel van bevonva, elektromos, teljesen előre-hátra, külön tudom emelni, külön tudom állítani az ülőlap szögét is, ami tökéletesen felpuffasztja a combomat, elér a térdemig, pont úgy, mint mondjuk egy Audi termékben, tehát nagyon kényelmes. A BYD, amilyen szinten utolérte a prémium márkákat, az ijesztő. Tehát nekem, ha a BMW-nél, ha a Mercedesnél,
Ha az Audinál lenne részvényem, nagyon meggondolnám, hogy átpakolom-e ide. A középső konzolra visszatérve, egy picit itt most a kolléganőm nektek végiglapozza, hogy látjátok a vágóképeken is. Mindent is lehet állítani benne, tudom, hogy ezt a kifejezést utáljátok, de még azért is használom. És be is állítom itt középen azt, hogy lássuk azt, hogy magával az energiával, hogy gazdálkodik az autó. A kijelző az nagyon gyors, itt per pillanat látjuk, hogy nem történik semmi, nem megy a benzinmotorunk, nem megy a villanymotorunk, egyedül az aksi az, amiből per pillanat nyeri az energiát az autó. Ha szükség lenne rá, akkor begyújtja, kezdi relantinba tölteni, és szépen ugyancsak villanyból megyünk tovább. Sport, komfort, eco, normál, minden, amihez hozzá vagyunk már szokva, minden autóból, még a legkisebb, leggyengébb autókba is beleteszik, hogy 500 üzemmód van benne, nem mintha kéne. Sportmódot aktiválva a kormányunk az befeszül, mert amúgy a kormány az, mondjam így, hogy középkorúra van hangolva, szépen, finoman követi a mozdulataidat, nem az a direkt, nem az a hegyes, mi mondjuk az MG-be, ahogy én már megszoktam, viszont sportba szépen utoléri magát, és sokkal hamarabb keményedik be a sebesség növekedésével, mint a többi üzemmódba. Ezt vettem észre, és non-stop megy a motor, tehát mindig készen lét be, hogyha erőre lenne szükséged. Például, hogyha használunk egy normál módot, mint én is, ahogy a legtöbbet használtam, akkor igyekszik az autó teljesen abba járni, hogy mindig villanyból működjön. És a motort, ha használja, akkor is csak töltésre használja, tehát hogy egy picit feltöltse a motort. Jó, szerintem így körbenézve a beltérben még itt elmondanám, hogy középkonzolnál 2 darab telefontöltőd van, ugye teljesen, tehát wireless, kábel nélkül csatlakozik az Apple CarPlay, az Android Auto, amit megfigyeltünk, de azelőtt is már olvastuk, hogy az Apple CarPlay per pillanat még álló módban nem tudja kezelni, csak fekvő módban, az Android Autót igen, tehát teljes képernyőt a Navi ki tudott pattintani. Ami még fontos, itt van előttem egy head-up display, ami sebességet, táblát, tempomatot és különböző adatokat tudok konfigurálni, hogy mennyire legyen gazdag ez a sztori, de egy nagyon kényelmes lesz ettől a vezetés, hiszen soha nem kell lepillani, csak sehova a Navi itt van, ebben a magasságban, minden más adat itt van, és az út ott van mögött, a játék az ott van mögött. Úgyhogy induljunk is el, kicsit nézzük meg maga a futómű, ilyesmi, hogy viselkedik, de ebbe a beltérbe nem tudtuk belekötni, most mondogathatnám, hogy itt van egy nagy mély könyöklőd, igen, bőrözött a teteje, pont tökéletes, 2 pohártartó, itt vannak fizikai gombok, ezt a kapcsolókart, ezt nem értem, tehát én ezt raktam volna az Atto 2-be és a nagy kristályost ide, de bízzuk rájuk, tehát higgyük el, hogy ez így jó, meg lehet szokni, egy kis pöcök. Teljesen villanyból indulsz el, természetesen. Az aksink az úgy van, hogy általában 15%-nál jobban nem merül le, akkor már kezd is indítani a motort, pont azért, hogy ne kelljen teljesen benzinből menjen. Most, hogy így forgattam vele, futkoráztam össze-vissza városba, megálltam, olyan is volt egy szegény 30-40 percig csak hűtötte a kocsit közben, kívülről csináltam róla a vágóképeket, kapcsolt be a motor, töltögette, ilyesmi, 5,8 liter most a vegyes. 5,8 liter egy 2 tonnás, 214 lovas, kényelmes SUV-val. Hova kerültünk, öcsém? És tegnap, mikor hosszúban voltunk, 5 literre le tudtuk hozni, úgyhogy el tudom képzelni, hogyha ez nem tesztautó lenne, hanem valakinek a saját otthon használatos autója, akkor lazán a 4,5 literrel is simán megjárod magad. Ha odalépsz neki, akkor pedig azonnal ugrik. Ennél erősebb autó egyszerűen nem fog kelleni. Jó, mindenkiben benne van a kis ördög, hogy akkor már vegye meg a dupla motoros, csak akkor már legyen 348 ló, vagy valami ilyesmi. De én azt mondom, hogy teljesen felesleges. Mert kevesebb lesz a hatótávod, sehol nem tudod kihasználni, a mai forgalom nagyon be van lassúval, akármilyen gyorsak az autók, de sehol nem tudod kihasználni azt a nagy erőt, max a hegyi utakon, ahol mondjuk jól jön, de szerintem ez a komfortverzió a legeslegjobb választás. Nagy az aksia, ugye, tehát ezzel tényleg tudsz menni 100 km-t, és ha otthon van neked egy töltőd, amiről tudod töltögetni minden nap vissza azt a
60-70-80 kilométert, amit eljártál, akkor tiszta villanyból tudsz járni. Tehát van egy elektromos autód. Ha pedig hosszúba mész, teletankolod a 60 literes üzemanyagtankot, feltöltöd az aksiát, és kipattint neked 1080 km hatótávot. Tehát azzal azért meg lehet indulni elég szépen. Nem tudom, na, az övéké a világ. Hogyha 3 szóba kéne összefoglaljam ezt az egész BID sztorit, ami itt elkezdődött, ami csak nálunk kezdődött el most, de máshol már folyik egy jó ideje, akkor azt kéne mondanom, hogy az övéké a világ. Olyan kezes az a kocsi, hogy futóművek puha, városi kanálistetőket meg se érzi, le van szigetelve, jól tart az ülés, hát milyen sportülések vannak benne most, őszintén. És ez az alap. Miről beszélünk? Színbe kétféle berteret tudtok választani. Van egy ilyen gigolós, barna feketével, és ez a szürkés, feketés. Én azt mondom, hogy ez az igazi, szolid, az autóhoz passzoló beltér. Kinti színnek talán azt az óceánkéket venném, hogyha én keresnék, de ebbe a színbe se rossz. Finoman gördül, nincs gördülési zaj, de egy sokkal kisebb, sokkal agilisabb autónak érzed, mint amekkora. Tehát megtéveszt a finomsága, a kezelhetősége, és bárhonnan megindul, most be is csatlakozott a motor. Egy pillanat alatt átléped azt a határt, ami mondjuk egy városban megengedett, úgyhogy a gáznak mondjuk egy ennyi részét használod mindig. Ez is árulkodik arról, hogy nem kell ebből egy 4x4-es 300 valamennyi lovas. Minek? Árban nem nagy a különbség, ha azt vesszük, tehát na. De sokat ront a hatótávodon, annak 880 km, amikor teletankolod. Ugye a hátsó motor is azért csak egy súly. Ez a józan ember választása. Nagyobb aksi, nagyobb hatótáv, kisebb motor, kevesebb fogyasztás. 8 év garanciát vállal rá, vagy 200 000 kilométer, de elméletileg 2 milliót megy el ez az akkumulátor. Tehát miről beszélünk? Emlékszem pár éve, amikor bemutattam a Dacia Springet, álltam a Hargitán, és amíg elszívtam egy cigit, annyi százalékot esett az aksi, ahány percet kint voltam. Tehát ahhoz képest most ott tartunk, hogy ezt az autót leparkolod valahova, és egy hónap múlva nézed, hogy 4-5%-ot esett az aksi a parkoló helyzetbe. Miről beszélünk? Tehát úgy elment az egész sztori előre, hogy úgy vagyok vele, hogy ha én vettem volna elektromos autót mondjuk 5 éve, akkor nagyon bánnám, mert annak már nincs mindjárt értéke. Nem úgy évült el, mint egy dízel annak idején, vagy egy benzines autót, hanem ezek nagyon-nagyon gyorsan lépkedik meg a lépcsőket, és ők a legjobbak. Tehát ezt mindenki aláírja. Ő az, akiktől vásárol az egész világ minden technikát, ami kell. Úgyhogy... alig kell rá gondoljak, hogy én fékezni akarok, vagy valami. Leveszem a lábam a gázról, finoman még picit gurul, de utána a visszatöltési fékezés pont annyira, most meg akarok állni ott a körforgalomnál, akkor tudom, hogy itt elengedem a gázt, és szépen annyira lassú vissza, hogyha akarnék, akkor oda a vonalra pont most megállnék, csak nem akarom itt akadályozni a másik autót. Ha be kell lépni, akkor egy pillanat alatt be vagy lépve a sztoriban. Úgy használod, ahogy akarod. Konkrétan egy kaméleon. Kimegyünk most a városból, megnézzük a Hargita fürdő fele és a hosszúba. Kicsi linakanyar, kicsit kanyargósabb utak, kicsit szélesebb hely. Nagyon fekszi az utat, tehát olyan jó a futóműve, pedig nem egy légrugó, nem semmi. Csak jól van beállítva. Ki van találva, át van nézve rendesen. Amúgy érdemes az ilyen autókat, mielőtt megveszitek, ne is kívülről hasonlítsátok össze, hanem alulról, bármivel. Olyan az alja, minden le van kezelve, minden üregkezelve, minden leműanyagozva. Mondom, az övéké a világ, csak még más nem tudja, de nem fogjátok elhinni, hogy ezek miket fognak még kidobni. 40 modellt mutattak be a legutóbbi autószalonon. 40-et.
Nálunk van most azt hiszem 6 féle, de gyertek, nézzétek meg. Tegyük át a kamerát fejre, és nézzük csak meg, hogy mozog. Kézből látjátok meg egy kicsit a kormány, minden, hogy működik. De látjátok, óriási, emelt színesságú beltér. Ezzel az autóval lehet menni kirándulni igazán. Mindenért szól, mindenért pittyog. Ugye táblafelismerés, sávtartás, 30-as zóna, most megyünk 55-tel. Ezeket mind-mind ki lehet állítani, de nem fogom. Már csak azért, hogy halljátok, milyen hangokat is tartalmaz az autó maga. Gyorsulás. Ahogy akarsz, úgy szöktetsz át a hídon, hullámzik minden, de nagyon-nagyon szépen van beállítva a futómű, tényleg kimozogja bármit, és úgy áll az úton, ahogy akarod. Eszméletlen, eszméletlen. Merev, és mégis puha, de a kormányzása az nagyon jó. Nem sportautó, ezt azért soha ne feledjük el, nem is arra lett kitalálva, de ennél jobb hajtásláncot, ott most látjátok is, hogy a motor most per pillanat tölti az aksit és segíti az elektromotort. Nyomok egy padlót, akkor már beleszól a kerekekbe, és már látszik, hogy a tengelyre is ad energiát. Most levettem a lábam, megint már vissza fog csatlakozni mindjárt egy pillanat, és meglátjátok, hogy visszacsatlakozik. Kész, már csak az aksit tölti. Tehát annyira okos, annyira átgondolt, és ha csúnyán akarnám mondani, azt mondanám, hogy banil technológia, de nem igaz, mert ez egy tökéletes, zöld, ésszel elgondolt technológia, nem annyira elvetemedett, mint az elektromos autó esetében, mert azt az elektromos energiát azt nem tudjuk teljesen zöldből megcsinálni, de itt az, hogy nekünk töltöget non-stop, és mindig igyekszik abba járni, hogy neked a zsebedet az szépen kiméljen. Most is már lejöttünk 5,3 literre. Nagy felület, nézzétek meg, mekkora első ablaka van. Óriási tükrök, én nagyon szeretem. Tolatásnál szépen lehajlanak, hogy lásd a járdaszélét. Ne tedd tönkre a felnét. Tehát okos, minden egyes lépése okos. Hangtalan ablaktörlő, ugye. Hány autóban nem tudják még mindig megcsinálni. De a 4-es Golf is tudta. Head-up display, tökéletes, pont az út közepén van. Pontos a kormány. Ha nem is az a kemény, de pontos. Az ülés jól tart, még simán hízhatnék egy olyan 20 kilót, akkor is tökéletes lenne. Akkor érné be igazán az oldalamat, de így is nagyon jó. Deréktámasz nincs is külön, mert alul nagyon szépen van megtömve. Bár tudnék vele úgy kötekedni, hogy érdekemben álljon, de nem is áll érdekembe, és nem is akarok, mert ez egy őszinte termék, ami nem mutat többet, mint ami, de azt nagyon. Tehát kívülről is mindenki, aki megnézi, azt mondja, hogy ezt a Porsche-ról másolták. Azért ez nem rossz érzés, mikor az autódra ezt mondják. Hogy a Porsche-ról van-e másolva, tehát én ezt nem szégyelném soha. Vagy az se, hogy annyit fogyaszt, mint egy... Még mi fogyaszt 5 litret őszintén? A régi dízelek fogyasztattak 5 litret. Én új autót nem is nagyon tudnék mondani nektek, ami ennyicskét fogyaszt, ekkora testtel. Tehát. Nagyon sok SUV-t próbáltam, de a fogyasztás az mindegyiknek az ellensége volt. Tehát most mehetjük itt a Toyota hibridet, amit inkább ne vegyünk, mert olyan, mintha az étlapnak két külön oldalán lennének. Ott egy 2-es feles szívó benzinmotor kínlódik egy CVT váltóval, és egy kicsi aksival. Itt egy Atkinson ciklusunk 43% hatásfokú, ami kivételes, a legtöbb motor maximum 30-32. Benzinmotor legcsúcsabb fejlesztéssel, legújabb hibrid rendszerrel, nagy akkumulátorral, 160 lovas villanymotorral, ha a hátsó kerékre is kérünk, még kap 160 lovat. Fú. Ha ezt valaki utol akarná érni, akkor se tudná. Ebből az árból, amit ők ki tudnak hozni, nem tudná. És nem hiába nem emlegetem nektek az árát,
De annyit elmerek kottyintani, hogyha bejöztök a Hino de BID képviseletekbe, akár Marosvásárhelyen a Shopping Citybe, akár Boldogfalvás Székelyudvarhelytől néhány kilométerre a bemutató termünkbe, akár Csíkszeredában a Nesthez vagy Szentgyörgyön az Altex parkolójába, a kollégák biztos vagyok benne, hogy olyan kedvezményt fognak nektek adni, amin meg fogtok lepődni. Ezt úgy csak elárulom csendbe, nem hivatalosan, tehát nem mondhatja senki, hogy én mondtam, jó? Nagyon ügyesek, és olyan terméket adnak árérték arányba, hogy az embernek egy szava nem lehet. Nem tudod azt mondani, hogy na, hát itt egy picit gyengébb ebből a szempontból, de másképp mindenből szakít, mint a legtöbb Volkswagen terméknél, hogy a motoron kívül minden jó, most már sajnos, vagy minden műanyag, például a hátsó részeken, itt ilyet nem mondhatunk el, tehát a hátsó ajtónkra ugyanolyan figyelmet fordítanak, mint az elsőre. Miért kapna a gyerekem kevesebb kényelmet, mint én? Tehát ez valahol ez logikus is. Teljesen. Gyönyörűen viselkedik, na. Gyönyörűen viselkedik. Komfortos. Jó fogású. Leteszem a kezemet itt két felől. Az ergonómia majdnem tökéletes. Egy picit ez a bal könyökön van távolabb a kormánytól, de az ülés puffos. Mégis, nincs amilyen visszatérjek megint ugyanazokra, hogy minden jó, minden jó benne. Én, ha vennék, ezt venném, józan észre. Bolondabbig felémmel a sportos, mert most rálépek, így is szépen gyorsul, de a sportverzió az azért az még jobb, még keményebb, még erősebb. Mindjárt odaérünk a Argita fürdőhöz, és akkor meglátjátok, hogy mikor a plac van előtte, szép hegyi kanyarok, akkor is mennyire finoman működik. Semmi sehol. Fordulókör az magáé beszél. Így az egybe visszakanyarodtunk az útra. És van itt egy olyan intelligens opciója, ahol konkrétan az autót tudom nézni, csak nem találom, hogy melyik az. De mindjárt megkerül. Jó, egy már megvan. És megkerült ez is, na ezt figyeljétek meg. Én konkrétan látom az autót mindenhonnan, ahonnan akarom mozgás közben, most mentem mellettem a másik, de közben, hogyha mögöttem felgyűjne a sor, akkor így tudom követni, hogy mennyien jönnek utánam. Én ilyen opciót őszintén még autóban nem láttam, még BYD-ba se, tehát a többi modellben én ezt nem láttam, körülbelül 20-30-40 km/h ezek ki szoktak kapcsolni ezek a rendszerek, most megyünk 60-nal, és még mindig tökéletesen működik. Jó, egy picit lagol, ha megfigyelitek, egy picit akad, de hadd engedjünk már meg neki ezt, hogy egy ennyicskét akadjon. Nézzétek meg, hogy néz ki.
Vagy az, hogy mutatja a kanyarjelzőt, figyeljétek? Vagy az, hogy lámpázunk, ne. Nézzétek meg, a kerekeknek a nyomait mutatja, hogy az úton hol futnak. Eszméletlen, na, hova kerültünk? Erre rákattintok, eltűnik róla az autó, csak a kerekeket látom konkrétan, hogy hol fut az úton. Fú, hát eszméletlen. Ki is kapcsolom, hogy ne zavarjon. És visszaállítjuk állómódba. Lássuk szépen, hogy megy a visszatöltögetés, ilyesmi. És itt látjuk, hogy most szépen jövünk végig lefele, úgyhogy most végig töltögetünk vissza. Egyáltalán nem kell a benzinmotor. Csak simán jövünk lefele. És elmondom, hogy pici idő kell ahhoz, hogy megszokd ezt a kellemes vezetési élményt. Az, hogy te csak suhansz nyugodtan mindenhol végig. Kényelembe, csendbe, a legmodernebb technikával, a legújabb hajtáslánccal. Bárkinek tudom ajánlani. Fiataloknak annyira nem, na őszintén, hogyha fiatal vagy, pezseg a véred, akkor csak ha kis családos vagy, akkor egy ilyet megvehetsz, főleg, hogyha készültök a következő gyerekre. Elől is van Isofix benne, ne felejtsem el, tehát nagyon fontos. Kismama tudja vinni elől a gyerekét maga mellett, hogy közben tudjon rá figyelni, hogyha ketten indulnak útnak. Itt lássátok is, be lehet csatlakoztatni. És hogy áll be a forgalom ritmusába? Tehát ha kell, akkor lepergeti a kereket úgy. ,9 másodperc alatt van 100-on, a 4x4-es hátul is villanymotoros változat az 5,9 másodperc alatt, ami az elég hajmeresztő, főleg, hogy tudom, hogy a Megane RS-nek 5.80-0-100-a. Jó, az egy pályautó, de akkor is vezettem, és emlékszem, hogy mennyire vetemedettül lehetett vele menni. Amúgy eredetileg úgy volt, hogy egy Atto 2-es teszttel fogunk jönni, utána Seal-re változott a történet, de végül lett a CU DMI, viszont azok az autók is sorra fognak kerülni. Én nagyon-nagyon örülök, hogy a BYD palettájáról megint mutathattam nektek valamit, ami nekem is közel áll a szívemhez az MG miatt. Fú, nem tudnám erről lebeszélni senkit, aki azt mondaná, hogy te mondj valamit, ami ezt ne vegyem meg. Nincs amit mondani, nincs ilyen. Tehát nyugodtan írjátok meg hozzászólásba, hogyha próbáltátok, vagy bármi ilyesmi. Szerintetek mi lehet az a lóláb, vagy mi lehet az a red flag, amiért ezt az autót ne vegye meg valaki, de szerintem nincs ilyen. Egyszerűen nincs. Lehet, hogy valakinek egy más dizájn tetszik, akármi, de hogy igazából épp ész érved nincs, ami neved meg ezt az autót, az biztos. Tehát úgy fut bele a 130-ba, hogy és ugyanolyan feszes, ugyanolyan merev az úton, mindegy vonat úgy megy most, őszintén, hát kegyetlen, nagyon-nagyon jó. Nagyon-nagyon-nagyon jó. Fú, köszi szépen, hogy velem voltatok a mai részben. Remélem, hogy tetszett ez az autó. Legalább annyira, mint nekem. Mert én, hogyha családi SUV-ba gondolkoznék, akkor most per pillanat csak ez. Nincs a fejemben semmi más. Semmi. Semmi, ami közelíti árba, értékbe, érzésbe. Pedig aztán én nagy Audi fan vagyok, de őszintén egy Q5-öt nem vennék meg kétszer annyi pénzért, mint ezt az autót. Minek? Nagyon-nagyon közel áll az érzés. Ha akarsz menni, akkor tudsz. Nem kell ide más. Nem kell ide más. Telefonszámokat kiírva látjátok. Itt vannak a szalonok. Nyugodtan menjetek be, minden kollégánk vár nagy-nagy szeretettel. Vagy ha éppen Anditól szeretnétek egy árajánlatot vagy tesztvezetést, aki segített nekünk ebbe a kis videóba, akkor megtaláljátok őt is Csíkszeredában a Nesznél, pont a Barni melletti asztalnál ül. Úgyhogy nincs más hátra, mint hogy a szokásost elmondjam.
Vigyázzatok magatokra, jó autózás nektek, sziasztok! Ez volt a BYD, see you DMI.